köszönjük szépen, hogy itt lehetünk. Nem tudom, tegeződhetünk? Esetleg, ha már ilyen kezdődik. Szuper, jó. Mikrofonra kérünk szépen hangerőt. Jó, köszönjük szépen. Ki az, aki ismeri ezt a dalt? Színezd újra. Hajnokul leutas tárgyal. Aha, ott már jelentkeznek, szuper. Kérek szépen, nagyon jó, megjött. Ha minden bent van, indulhatok, a cseplő végén az indulatok megfékezhetetlenül húznak ledérre, oly szentelenül. Na jól van, elengedem magam, hogy a tisza tisztára mossa agyam. Ha ketten leszünk, ott az biztos, a parton, az ecsetemet majd elég tartom. Na gyere! Színezd újra, az életed, ha megfakulna, s az égból beborulna. Nem menekülj, csak színezd újra, az életed, ha megfakulna, s az égból beborulna. Nem menekülj, csak színezd újra. Egy kis kapcsot megkérjük, jó? Kezdjük el a partit, nem tudja a szöveget. A fiatal nagyon szépen köszönjük, hogyha tapsol nekünk! S a téged sem hagy már hidegen, az a marslakónak hit idegen, aki tőled lehet az íti, ha az ötödik pohár megszépíti. Tudod, csak mára kellettem, nyugi a számod eltettem. Életed, ha megfakulna, s az égból beborulna. Nem menekülj, csak színezd újra, színezd újra, színezd újra. Színezd újra, színezd újra. Színezd újra, színezd újra. Az életed, ha megfakulna, s az égból beborulna. Nem menekülj, hogy van? Színezd újra, színezd újra. Az életed, ha megfakulna, s az égból beborulna. Még egyszer! Menekülj, csak színezd újra, színezd újra. Az életed, ha megfakulna, s az égból beborulna. Nem menekülj, csak színezd újra. Köszönjük szépen! Nagyon szépen köszönjük, ez volt tehát a Színezd újra, és itt van veletek a sokak által ismert fantasztikus Polyák Rita! Köszönöm szépen, és Európa legszebb férfi felső testével rendelkező Szelle Szilárd! Ami persze nem igaz, de köszönöm a tapsot. Dehogy nem! Mindig megbeszéljük, hogy nagyon szépeket mondunk egymásról így, amikor bemutatjuk a másikat. Na hát az a helyzet, hogy azt látom, hogy nem lesz itt probléma. Egy kicsit azért megvoltatok szeppenve az elején, valljuk be. Így volt? Olyan csúnyák vagyunk, hogy megvagytok miattunk szeppenve? Azért konferáltam fel így, hogy a legszebb férfi felső test, hogy a hölgyeim tessenek tapsolni biztatni a fiatalember. Szuper. Na és úgy látom, hogy ott azért a bal tájon fogynak a sörök. Nem tudom, hogy így jobb tájon is fogyott-e némi nemű sör. Fogyott. Ott felül. Nagyon jó. Hallatok minket, ugye? Nagyon jó. Jó, mert mi csak itt bal oldalról halljuk magunkat. Na szóval, az a lényeg, hogy azért jöttünk ma ide hozzátok, ha már így megbeszéltük, hogy tegeződhetünk, hogy ezen a csodás családi napon egy kicsit felrázzuk a hangulatot, bár ahogy láttam itt a hölgyeket, vagy a fiatal embereket, nem is tudom, hogy hogyan sziasztok, éppen integetnek nekem a sátorból, úgyhogy ez egy külön kegy, köszönöm. Ők azért már eléggé beindították itt a történetet, de próbálkoztunk mi ketten, hogyha Szilárd, egy kicsit itt hagylak. Így van, de ígérem nektek, visszajön még Polyák Rita. Most maradunk Magnum Leodénél, hogy azt mondom, hogy vidéki sanzon, biztos vagy benne, hogy mindenki ismeri ezt a slágert. Hát akkor jöjjön a szápári családi napon, a vidéki sanzon. És
ismerjük. Na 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 na. Nagyon szépen köszönöm, már mondanom sem kell, hogy... És akkor bátran lehet együtt velem énekelni. Busszal ezelőtt érkeztem, és azt mondták, hogy ez az a hely, ahol minden sikerült megnéztem. Köszi, de sajnos nem mehetek, mert a főnököm az az Isten, kinek szárnya van, de ereje nincsen, hogy egy kicsikét legalább megverne, vagy lassan utána engedne. Egy hirtelen kinyílt a föld alattam, de eltűntél, én meg itt maradtam. Evezz a part felé még párat, ha a világ fordít neked hátat. S a utad egyszer a végéhez ér, ne felejtsd el, hogy honnan jöttél. Na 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 na. Nekem a jóból, hát kellett, hogy már elinduljak, az út hengerek itt gurulnak. Én megharapok egyet a lángosba, a szekér háton a városba. De láthatok-e már, hogy gyönyörű báj, mit nem okozhat öt gigabájt. Neked öt gigabájt, nekem öt gigabájt. Jaj, a szívem úgy nagyon fáj. Én sem próbálhattam kétszer, de megteheted, ha visszanézel. S a utad egyszer a végéhez ér, ne felejtsd el, hogy honnan jöttél. Na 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 na. Hát nagyon szépen köszönöm, ez volt a Vidéki Sanzon, és nagyon örülök, hogy ott fent is énekeltetek. Én láttam, hogy volt itt minden aktivitás. Köszönöm szépen még egyszer, és akkor gyere, drág Rita, énekelj te is valamit a kedves közönségnek. De hát el kell, hogy mondjam egyébként, hogy ott a fiatal emberek konkrétan egy kórust alkottak. Úgyhogy most mindenképpen szeretnék kérni majd egy kis segítséget. Még mielőtt megfulladok. Az a helyzet, hogy van egy dal, aminek mindig elfelejtem a szövegét. Ami eléggé kellemetlen szokott lenni. Mindig az első sor van meg, és örülnék, hogyha kisegítenétek engem. Nem tudom, hogy így ismerős, hogy akad, amit nem. Hát tudtam én, hogy rátok aztán számíthatok ott a balomon. Na hát igen, van ez a cserháti dal, nem tudom ki ez, aki ismerik ezeket fel. Ha, ez az, hölgyem, köszönöm, itt is láttam kezeket, szuper. Akkor ott is, még lábakat is látok, nagyon jó. Akkor arra szeretnélek titeket kérni, hogy segítsetek és énekeljétek velem, jó? Az elején elég, hogyha tapsoltok, már annak is örülök. Köszönöm, köszönöm.
de igaziból az is másnak szólna. Lehet, hogy valamit érzel, próbáld ki valakivel. Nekem így, neked úgy, úgy hiszem. Együtt gyertek, akad, amit nem gyógyít meg az idő sem. Jó lesz ez. Hát úgy látom, hogy a tapsolás megy, most már az éneklés is, azért figyelek. Lehet, hogy az eseményt a Borsodi támogatta, ott látom, vagy némi ilyesmi történet. Na de hát kezdünk szerintem Szilárd belejönni ebbe a tapsolós éneklős történetbe. Abszolút, a következő dalunk pedig az első saját szerzeményünk, amit írt nekünk egy nagyon kedves kollégánk, barátunk. Engedd, hogy így legyen címmel. Biztos vagyok benne, hogy többen is hallhattátok már ezt a Muzsika TV-n. Integetnek. Sziasztok. Sziasztok. Na hát akkor. Két kézzel integetnek. Bocsánat, hogy kihagytalak a felsorolásba. Elnézést, még lábbal is. Borsodival is. Borsodi nélkül is. Na de vannak-e itt szerelmes emberek? Hát igen, ez a kérdésünk. Kezeket fel, aki szerelmes. Na, ennél ott lent több a gyerek. Tehát, hogy az kicsit több kezet lássak. Na, köszönöm. Akkor nagy tapsot magunknak, akik szerelmesek vagyunk, sőt, még az alpolgimester is az. Hát akkor nagy tapsot az alpolgármester úrnak. Köszönjük szépen. Akkor hát néha engedni kell egy-egy kapcsolatban, úgyhogy mi lenne, hogyha erről énekelnénk most ezt a dalt. Így van. Engedd, hogy így legyen. Tapsoljuk meg magunkat. Azaz. Miért sírsz? Soha nem ér véget már ez a jó. Miért félsz? Mindig itt leszel velem, tudod jól. Bármit kérhetnék, valóban? Érted, bármit megtennék. Én csak mindig azt kérném, soha nem újjon el, ami szép. Halld meg, ha fáj, érezd, ha kell, úgy kérlek engedd, hogy is van. Legyen, vágyom rád kell, te út a szerelem, minden a tiéd, mint a szívemen. Halld meg, ha fáj, érezd, ha kell, úgy kérlek engedd, hogy így legyen. Félsz, minden gondolat miért bánt valahol? Hol jó, amikor rád talál egy szó valahol? Egy édes átok vár.
szemed. Hald meg, ha fáj, érezd, ha kell, úgy kérlek enged, hogy így legyen. Ágyam rád kell, mert volt a szerelem, minden a tiéd, itt a szívemet. Hald meg, ha fáj, érezd, ha kell, úgy kérlek enged, hogy így legyen. Leszek, ha valami fáj, a vigaszt nálam rád talál. Engedd, hogy így legyen. Így legyen. Engedd, hogy így legyen. Vágyom rád kell, te volt a szerelem. Minden a tiéd, mint a szívemet. Hajd meg, ha fáj, érezd, ha kell. Na úgyis van utoljára, gyere velünk! A szerelem, minden a tiéd, itt a szívemet. Hald meg, ha fáj, érezd, ha kell, úgy kérlek engem, hogy így legyen. Engedd, hogy így legyen. Nagyon szépen köszönjük Polyák Rita! És Szerre Szilárd! Köszönjük szépen! No, hát, hogyha engedtük, hogy így legyen, akkor... Megint csak a szerelemről kell énekelni ezen a tüzes, forró nyári napon. Vétek írt egy olyan szerzeményt, hogy homokba írt szerelem. Nem tudom, hogy ismerjük-e. Azt mondta, ó, ott van a mi emberünk. Mit mondott az emberünk, hogy? Hogy mondtad, bocsánat? Hogy most már nem mer megfordulni, már csak lapockát mutat. Hogy mondtad, hogy ó, azt ismerem? Vagy vétek, hogy ismered? Ő mondta. Ne haragudj, Borsod is barátom, elnézést, megint kihagytalak a sorból. Na úgy látom, Soproni, hogy akkor... Soproni! Olyan vagy! Uramisten, elnézést kérek mindenkitől, ez nem a reklám helye volt. Soproni reklámban szerepeltem, pontos, hogy a tévében. Igen, úgyhogy... Ez volt a reklám helye. Látod, hogy rád vissza ezt a Sopronit. Na szóval, hát akkor következik ez a dal, egy nagyon jó kis vétek, kicsit latinos sláger. Úgyhogy tessenek énekelni, segíteni nekünk, nagyon jó. Úgyhogy induljon a vétek. Segítesz nekünk táncolni? Lejössz a kolléginához? Gyere táncolni! Akkor még így áll egy-két sört, és akkor már rendben lesz a tütük. Nagyon óvatosan ajánlgassál nekem az ét ma este. És hangerőt térünk szépen befelé, jó? Ó, kérem, csípő mozgás! Már látom, köszönöm! Még tudja, én csak utánzom, tükörbe mutatom, csak nincs a kezembe sör. Hazad! Víz forró nyárból, száz hullám táncol, s elloptam mind szívünknek hangjait. Percenként újra, meg újra átírt a dallamát. Volt egyszer érzés, mi éppen arra jár. De nézd, csak említ már. Fájba fulladt ég, tűzbe fulladt vár. Több volt, mint játék, s tegnap bár fájt még. Óvatosan lehet! De holnap már, más csókja vár. Hova írtuk azt a szót is így. Nagy kapcsolat az úrnak! Hullámokba fulladt már a régi tengerpart. A tegnapoknak lábnyomát a szélsöpölte szét. Ennyi volt, véget ért. Na, ki akar táncolni? Jön valaki? Csak a sorgó, igen. Ki jöjjön velem táncolni? Senki? Olyan ronda vagyok? Álmoktól ébren, álltunk a fényben, na! Nem volt már így, valaki jöjjön! Nem voltak nappalok, percenként újra, meg újra, mint égi angyalod. Egyik! Ha megvan az érzés, majd én is meghallod. Ez az! De nézd, csak emlék már. Fárhat túl az ég, a tűzbe fullad vár. Több volt, mint játék, s tegnap bár fájt ég. De holnap már, már csókja vár.
fájt a hulladni. A tűzbe fulladt már. Tőlünk volt is játék. Tegnap már fájt még. De holnap már már szókja már. Köszönjük szépen! Ne menjetek messzire! Ennyi kész csókot, gyerekek, hát kezdek zavarba jönni. De ne menjetek sehova, várjatok mindjárt. Ó, jönnek itt táncos dalok, úgyhogy pont ez volt a lényeg. De szerintem ez... Maradjatok még, ne menjetek sehova! Kedves Krisztián és Kálmán, elértétek, hogy szerintem nézők... Fogjátok már a kedves barátnőtöket, feleségeteket is fel lesz szerintem a világhálón. Kezdődik a bulika. Na, és mi lesz a következő dal, kedves Szilárd? Egy olyan dal következik, ami igazi latinos szerzemény továbbra is. Desperádónak a nagy sikerű dala, Táncolj! Ismerjük? Igen, ez már ez jön. Akkor tanc, gyere! Azon! Zsavó! Zsavó, sose! Táncolj! Gyertek csak vissza táncolni, fiatalok, na! Táncolj! Táncolj, forró vére gőzöl, téged úgy éges hullánkolj, hiszen nem én szól. Táncolj, forró vére gőzöl, téged úgy éges hullánkolj, hát gyere táncolj. Hiszen se a napfény húdik a nyár, úgy szúg az arina, egy őrült elvi párlán. Oda fent dur a nagy buli láz, de kit érdekel, csak azt leszem, hogy hol jár. Ebben a ritmusra annyira hív. Igen, ez szerelem, a elég naív. Táncolj, forró vére gőzöl, téged úgy éges, hogy lángolj. Hisz benne én szól. Táncolj, forró vére gőzöl, téged úgy éges, hogy lángolj. Hát gyere, táncolj! Szerintem itt van a legfiatalabb kollega is. És táncolj, figyeltek! Tövök a szemem, téged is vár. Elúszhat a meccs, de nem hiszem, hogy ez vár. Fognám a fejed, jöjj ide már. Egy fél percre csak, oly jó lenne, ha volnál. Ábrándozok, erre bőlt az idő. Rihány szerelem, ha nem túl merő. Táncolj, forró véred üszön téged, úgy édes, hogy lángolj. Köszönjük! Ez volt tehát a Táncolj!
Most pedig egy ugyanilyen latinos pörgős dallal megyünk tovább, aminek az a cím, hogy Őrült Karnevál. Nem tudom, hogy szerettek-e karneválozni? Szerettek? Egy hölgy bólogatott. Na várjatok nekem. Akkor háromra, jó? Szerettek? Egy, nézzük kettő, meg. Három! Igen! Nagyon jó, kicsit bátrabban! Ti gyerekek mit szerettek itt elől? Iskolapadba ülni? Hát... Iskolapadba? Ez komoly. Tudni, hogy... Furcsa akkor a levegő. Tudni, hogy doktorok lesznek. Az biztos. Na, hát akkor következik a karneváli hangulat. De ehhez lenne egy nagyon nehéz koreográfia, amit kellene csinálni. Gyere, mert balettozni kell, gyere! Krisztián, figyelj! Mutatom, nagyon nehéz lesz. Általában nem mindenki mer táncikálni így velünk, nem mindenki mer feljönni ide a színpadra, illetve lejönni a színpadra, ez egy speciális eset. De mi segítünk, jó? Tehát ülve is lehet csinálni. A következőt mutatom, a jobb láb fejét mindenki rakja kicsit előre. Na, melyik a jobb lábad, kisapám? Mégsem lesztek doktorok? Eddig arról van szó. Szóval a jobb lábfejed. És csak jobbra, és balra. És jobbra, és balra. És jobbra, és balra. És kírja a nagypapától egy nagy cipőt, nem ez. Jó? Szóval, ezzel mutathatjátok azt, hogy egyébként lenne kedvetek táncolni, csak bátorság nincsen hozzá. És persze a taps és az éneklés, ha ehhez hozzájön, akkor egy komplex élményt kapunk. Szóval következzék az Őrült Karnevál. Egy, ki, há! Hé! Hey! És jobbra, balra, jobbra, balra. Semmi? Á, gyerekek! Bátrabbak voltatok ilyennél. Hé! Hey! Baj, ilyen uraki kell, táncok be. Csak azt nem mondta, hogy nincs kivel, táncok be. A boldogságot sose velék, Nagyon szépen köszönjük, ez volt át az Őrült Karnevál, és mi őrült jól megizzadtunk veletek ellentétben. De hát, ami most jön a két számára, mindenféleképpen kell bulizni, ugyanis két ismert Naoton Schlagert hoztunk el ide hozzátok, Szápárra. Nem tudom, hogy szeretitek a Holnap hajnalig című slágert.
Nem szeretitek? Gyerekek, ti mit szeretek? Opitz Barbit vagy GVM-et? Melyik tökéletes? Mi a keresztneved, bocsánat? Andra. Andra azt mondta, hogy tehát, hogyha Krisztián és Andra szerint is tökéletes, akkor mit szólnak, hogyha ezt elénekelnék? Krisztián a Soproni támogatja. Most mutassa. Uram, atyám. Na jó van, hát azt kívánjuk nektek, hogy egyébként legalább holnap hajnalig bulizzatok itt ezen a jó kis rendezvényen. Lesz itt utcabál? Lesz utcabál, lesz buli? Itt lesz utcabál, ugye? Na, nagyon jó, de akkor... remélem, akkor nem őri fogtok. Hát ez az. Tehát, hogy akkor mindenkinek itt kell ropnia majd, ahol most mi vagyunk. De majd szólni fogunk a polgármester asszonynak, és az alpolgármester úrnak is, hogy ne hagyja azt, hogy ugye. Hogy egyesével állítson fel mindenkit a padokról. Jó van. Na hát akkor következik ez a dal. Holnap hajnalig. Holnap hajnalig. Senki se szeret, toríts jobban melletted vagyok én. Új kedvest egy még újabb követ, de barátságunk csillagidőt ígér. Én is őrzöm arcomat, sajátodat te is kér. Már nem lehet ilyen, a barátságunk védeni fog nekünk. Én is őrzöm arcomat, sajátodat te is félted. Jelentolnád önmagad, s közben szabadságot és a Music Selection és Polyák Rita! Valamint, mint már mondtam, Európa legszebb felsőtestével rendelkező Szelle Szilárd! Ezt majd megbeszéljük otthon, fizetéskor! Holnap hajnali, ébredő izgálom! Gyere! Hogy? Holnap hajnali, minden rendelkező.
és aztán elkelted. Holnap hajnali őszintén ölelmény, ölelmény, ölelmény. Nagyon szépen köszönjük, tehát ez volt a holnap hajnali. Köszönjük szépen! Na hát akkor nincs más hátra, csak előre, és az utolsó dalba bele is fogunk csapni, melynek az a cím, hogy 220 felett, de képzeld el, hogy ez a címe. Andrea, most mondd meg, hogy ezt fogjuk énekelni. Ez a kedvenc dalod? Hát akkor gyere ide. Hát akkor miért nem itt vagy? Nem kell táncolni, csak énekelni. Énekelni tudsz? De gyertek már. Na, gyertek már. Hát ne viccel már, búcsúdalunk. A búcsúdal, hát milyen emberek vagytok itt. Na, nagy tapsolt! Andrá, tapsoljuk meg! Az a kezed, babám! Á, most meg is hajolunk! Nagyon jó, látod, már is szeret mindenki? Úgyhogy, figyelj! Tuti tudod oda a szöveget? Hogy ne tudnál, ne viccel már. Karókival is eszém volt. Ennyi. Ja. Andrá, viszünk magunkkal Budapestre, mit szólsz? Benne van, azt mondta, benne van! Ki jön még velünk Budapestre? Egy jó kis RTL-es sorozatba, ha? Köszi szépen, ti is! Ahhoz itt kell énekelni, barátaim, szórika. Jó van. Gyertek, bekasztigolunk titeket egy bizonyos Budapestbe, jó? Dehogy kasztigolunk, az a lényeg, jó, tudjátok mit? Mi akkor itt maradunk Szápáron, mert mi nagyon jól érezzük magunkat, úgyhogy aki vissza akar menni Budapest, az mehet. Ki az, aki jól érzi magát itt ma este? Ennyi? Át 11 atra volt, 3-1-2-3! Na, ez már valami! Itt a hangerő, a műsor végére. Akkor toljuk neki, jó? Jó, gyertek, 220 felett! Szólóba akarsz énekelni? Jó, jó. Na és a közönségre biztatja az Andi tapsal természetesen, hogy... Úgy kezdődik a dalszöveg, hogy cirkuszt a pénzért, na figyeltek! Cirkuszt a pénzért, a pálya ma is nektek. Alakul ez! Élő plakátok hirdetik a versenyt. Valaki kiszáll, valaki elszáll. Közelebb menjük, lányok, és az este vár. Hotdogot és hideg sör kínál. Remény tudjuk! 220 felett, észesek leszek. Átértitek magad van a világon. De 200-220 felett senki nincs meg, és közelben kerül a tábor. 220 felett több már nem lehet. A fényben nem magadon. Kapcsoljuk meg! Nem lehet sehova. Tudni, hogy szokta használni a TikTokot. Cirkuszt a pénzért, a nézőben veszik el. Élő plakátok, mindenki beülhet. Valaki kiszáll, valaki elszáll. És az este bármilyen kíváncsi, hát csak szétszólt álmokat talál. Kétszázhúsz felett, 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 kétszázhúsz fel
Jövőre irány az X-faktor! Megyünk meg egy vokálosan. Valaki kiszáll!
valaki kiszáll, valaki elszáll, és az este bármilyen kíváncsi, már csak szétszó távokat talál. 120 felett észre sem veszel, és elhagyod a valóságot. Hagyod a valóságot, átépítel, magad van a világot. De 220 felett senki nincs meg, és közelbe kerül a távol. A kerék vezet magányból. 200, 220 veled, senki nincs veled, és közben a távol. 220 veled, több már nem lehet. Abból bizony, nagyon szépen köszönjük Andinak. Köszönjük szépen, hogy énekeltél önök. Látod, hogy mennyire bátor vagy? Én ezt nagyon becsülöm. Hát ott senki nem merült. Még a matek órán se izgult el ennyire, mi? Csak az, hogy melyik a jobb, meg a bal lábú. De mindegy, ez a bátor. Doktorok nem leszünk, de nem is ez a lényeg. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt lehettünk veletek. Köszönjük és szépen. Don Quixote, hát. Don Quixote, Don Quixote, a szélvalom csak játszik veled. Don Quixote, Don Quixote, ma is köztünk kész, de másan. Tudjuk a szöveget? Nem nagyon, mit tudunk? Szegény vagyok, szegény vagyok, szegénynek születtem. Az én babám, a legszebbik kincsem. Mert a nézését meg a járását, a csípőjének a ringását, 100 aranyért nem adnám, 100 aranyért sem. Gyere, gyorsítunk! Mert a nézését meg a járását, a csípőjének a ringását, hey! 100 aranyért nem adnám, 100 aranyért sem adnám. Szilárd! Magánműsorát látom. Köszönjük szépen! Nagyon szépen köszönjük! Minden jót kívánunk nektek! Szép estét! A Music Selection műsorát láttatátok, hallottátok! Köszönjük szépen a meghívást! Mit hallunk azt, hogy vissza? Nem mondjátok komolyan. De nekünk ez még senki nem mond, hogy vissza. De nem annyira növeltük a renomékat egyébként, mert mondta. Mit énekeljük? Mit szeretnétek hallani? És akkor nekem ilyenkor most mindenki hallgat, amikor megkérdezik, mit szeretnétek hallani? Ja, semmit, csak mondtuk, hogy vissza. Ja, igen. Hogy ne menjetek. Vétek! A vétek! Pont azt a lassú... Évfél után, jaj, ne már gyerekek. Évfél után... Valaki azt mondja Budapestet. Budapestet énekelj el a művésznő? Nem fogom, úgyhogy... Évekig de... láthattátok a műsor, most nem, most már nem az a... Na, mi volt a műsorunkból, ami a legjobban tetszett? Ami a legjobban tetszett nektek. Mit szóltok hozzá? Ebből ennyit érted, hogy kergabrörög a vágya. Ennyi is mondanom már. Ha ezt ne fordítod nekem, barátom, akkor... Ez már a 8. sör. Krisztián elénekli neked, az biztos, hogyha megkéred. No, de melyik dalunk tetszett nektek a legjobban itt ma este folyamán? Egy jó kis latin, nem? De hogyha Krisztián ide lejön, akkor a... Tudod mit? Elnyomadjuk még egyszer egyébként a nagy talált, a homokba írt szelemet. Hát szavazzuk meg! Ki az, aki a táncoljra szavaz? Desperado, táncolj! A táncolj, forró véred, üzlöm tüzes latin úgy. Történet. Hát ez még egyelőre nem. Három nem, ember. Nem, ott rázzák a fejüket. Nem. Itt vannak akkor ki az, aki az őrült karnevára szavaz? Legyen ez egy... Hát babám, ketten vagytok. Szegény. És ki szavaz? A homokba írt szeleremre, a la Krisztián. Akkor homokba... Homokba írt szerelem. Homokba dugta a fejét, mint a strutc. Ajjaj. Áú, gyerekek. Valami struccozás hallottam. Most akkor mi legyen? Jó, hát akkor jöjjön Krisztián, akkor énekelj, gyere, gyere szépen. Énekelj a művésztől, én meg kamerázok, jó? jó, vicceltem. Na gyere, akkor gyere. Ezek szerint megszavaztátok a homokba és szerelmet? Nem nagyon.
Nem. Hát gyerekek, ezt nem tudjuk eldönteni. Mind a kettő, tehát hamarosan megy a, indul a következő fellépésünk egy megyével, odébb is mennünk kell. Tehát még egy dalra van idő, mert mindig szeretnék egy ráadás dalt énekelni. Hát akkor figyeljetek, nem is tudom, mi lenne, hogyha egy jó kis micsoda nő ez a férfivel búcsúznánk el. Szeretnétek a micsoda nő ez a férfit? Na, az igen, jó lesz, micsoda nő? Látom, aha. Jó, akkor legyen ez. Akkor legyen az, azt még úgysem énekeltük, mert hogy azt gondoljátok, hogy mi csak 9 dal tudunk ám énekelni. Lehetjük kimetet, tizedik magára. Ebből egy pár szót azért elkaptam, de szerintem csak a soproni beszél. Vagy az borsodi? Nem. Na de addig akkor viszont letesztenem, hogy hogy tudtok énekelni, jó? Vissza kéne énekelni, amit éneklek. Hé! Hey! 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 Ez ment a legjobban a vége. Tapsoljátok meg magatokat! De nagyon menők vagytok, hát simán visszaénekedetek mindent. Akkor legyen valami bonyolultabb, jó? Hey! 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 Nagyon jó! Kiabálni tudtok! Innentől kezdve már minden megvan adva. Akkor mi az Oh Happy Day is lesz? Oh Happy Day! Oh Happy Day! Oh Happy Day! Na jó van, köszönöm! Majd a következő alkalommal ezt is elhozom és énekelni fogjuk. Na de akkor következzék ez a dal. Hogy micsoda nő ez a férfi itt Szápáron a családi napon. Tényleg itt még nem is énekeltünk. Nyakba való, és veled különösen jó ez a tánc. Egy féke vesztett, szűr zavarból lett az őrült vadrománc. Ne sajnálj, egy szoknya és egy nadrág így jól mutat. Hogy is van? És oda nő ez a férfi, neked csak játék a szerelem. Könnyűen a sétálsz a szívedet, mégis akarom bármi az ár, a harcban nincs határ. Csoda nő ez a férfi, neked csak játék a szerelem. Könnyűen a sétálsz a szívedet, áruhában mond, mit akarsz, a harcát legyen hajt. Ilyen a szerepem, várj! Vágyam érted majd. Lehet, hogy minden őrültség, de ez az érzés felkavar. Összetört a szíved, féltékeny vagy, mi nem tudod maga, biztos vagy ez jó. Biztos. Férfi szemmel választó lehet a nehéz fői sors. Ne sajnálj, egy szoknya is. És akkor egy kis tánc! Így jó! Hogy is van az a kis csa-csa-csa? Figyeltek! És oda nő ez a férfi, neked csak játék a szerelem. Könnyű lehet, ha sétálsz a szívedet, mégis akarom bármi az áll. A harcban nincs határ. Nincs oda nő ez a férfi, neked csak játék a szerelem. Könnyű lehet, ha sétálsz a szívedet. Szerepel! Ó, mit tudom, tánc! Mutasd ki, barátok, gyere! Hú!
szvillád üd az egész. Jó, is van! Egyéb leszel, és nekem ez itt a reményed. És oda nő ez a férfi, neked csak játék a szerelem. Öt ha sétálsz a szívemet, mégis van a bármi az ár. A haza nincs határ, és oda nő ez a férfi, neked csak játék a szerelem. A sírtálsz a szívemet, áruhámat mond, mit akarsz, a harcát legyen harc. Ilyen a szeretem. Azt a kedved, gyere hajoljunk meg, babám. Köszönjük szépen, hogy itt lett. Köszönjük. Mi a kereszt meg? Jászminnak egy nagy tapsot kérünk szépen. Ilyen bátor volt és kijött közénk ide a színpadra. Tündéri aranyosok voltatok, köszönjük, hogy itt lehettük, és tényleg bulizzatok jó sokat, Hasoplonival, Habolsodival, hal nélkül. Sziasztok, köszönjük minden szépen. Minden jót nektek, sziasztok, remélem még találkozunk. Ügyes vagy, sziasztok.